Üdvözlök mindenkit! Én vagyok a Szent Szar, a pokol, meg a többi sötét dolog ura. Boldogan uralkodtam évtizedeken át, de aztán jött a fényharcosa, Daniel, és megtanított arra, hogy nem lehet mindig győzni. Csatáink megrelegtették a világot, az univerzumot és a kekszeket teljes anyagi valójukban. Ám végül egy végső apokaliptikus harcban felülkerekedtem rajta. Akkor még senki sem tudta, hogy ez csak valaminek a kezdete, mely túlmutat az én erőmön is.